A végtelen csak egy szó, amit cipelek magammal, mint egy nehéz táskát, amit soha nem adnak vissza. Átkelve az emlékeim sűrűjén, ahol minden kép, minden hang, minden illat valahogy összekapcsolódik, és néha hiányzik, néha felemel, néha pedig nyom. Mikor felülök rá, úgy érzem, mintha a világ tetején lennék. És minden gondolat, ami bennem cikázik, mint apró csillagok az éjszakában, visszatükröződik a szemem sarkában. Engedem néha, hogy menjen, mintha a szél vinné el a hajamat, és kérdezem magamtól, létezik-e egyáltalán, vagy csak a képzeletem szőtte fonal. Hiszen elmúlt a pillanat, elmúlt a hangulat, az érintés, az illat, mégis visszahúz, mint mágnes a múltba. És a végtelen, ami egyszer csak egy szó volt, most súlyként nehezedik a vállamra. Minden egyes apró emlékbe belekapaszkodik, hogy ne hagyja el a jelenemet, hogy ne engedjen felejteni. És így viszem magammal nap, mint nap, mint láthatatlan terhet.